társaságán belül talán Révai Péter volt az a koronaőr, aki a legtöbbet látta a magyar Szent Koronát. Tehát bizonyítható módon a legtöbbet látta a magyar Szent Koronát. Miért kell így fogalmazni? Mert a magyar Szent Koronát nem lehetett látni, nem lehetett nézegetni. Tehát a magyar Szent Koronát egyetlen egyszer láthatta a nemzet, láthatta a világ, és láthatta maga a király. Mi volt ez az alkalom? A koronázásának az ideje. Most gondoljuk végig, hogy ez mit jelent. Ez nem akármilyen következményekkel jár. Ha van egy olyan magyar király, aki 1205-ben lép trónra, ő volt második István. De vagyis második András. Tehát második András királyról van szó. Az ő fia negyedik Béla. Most negyedik Bélát 1235-ben koronázták meg. Ez mit jelent a korona nyelvén? Ez azt jelenti, hogy 30 éven keresztül a magyar Szent Koronát valószínűleg senki nem látja. Miért? Mert az őt őrző ládában a koronázó templom vagy sekrestéjében, vagy altemplomában van őrizet alatt. Tehát a magyar Szent Koronát kizárólag jó időben, tehát amikor a történelmi évszázadok úgy telnek, és ez így volt végig majdnem 300 éven keresztül Szent Istvántól harmadik András haláláig, az Árpád-ház, a Turul nemzetség, Attila király nemzetségének férfiágon való kihalásáig, utána is Attila király nemzetsége, még gondolom tudjuk, csak milyen ágon? Leányágon. Hát azért nem úgy kerülnek Magyarország. Hát Zsigmond nem azért kerül Magyarország trónjára, mert ő luxemburgi Zsigmond, hanem mert harmadik Béla királyunk egy leányának, és negyedik Béla királyunk két leányának révén ő az Árpád-ház leányági leszármazottja. És így válik izgalmassá a kérdés, hogy ki volt mondjuk Hunyadi János édesapja. Hunyadi János édesapja. Hát minden híreszteléssel szemben ki volt Hunyadi János édesapja? Zsigmondé. Na most akkor Mátyás milyen vérből származik véletlenül? Hát bizony erről van szó, pontosan erről van szó. És az, hogy ki hogy vélekedik, hogy Havasalföld, most erre mit lehet mondani? Körülbelül olyan, mint a Szent Koronak római pápai eredete, már mint a koronaküldés vonatkozásában, hogy itt mindenki azt beszéli, ott még ma sem tudnak róla. Na most, ha valaki fölmegy Havasalföldre, nagyon ragaszkodunk, majd csinálnak ilyen emlékházakat. Hát hol nincs hagyománya Hunyadi János múltjának? Havasalföldön. Akkor hogy származhat onnan? Hogy származhat onnan? Hát még a szerb, a szlovén és a horvát és a bolgár, ez délszláv népek hagyománya. Így nevezik Hunyadi János saját hősjelentükbe, hogy Szibiániak, mivel Szeben térségében volt Hunyadi János fiatalkori első diadala, ezért a délszláv népek hagyományában megkapja ezt a szebeni. Tehát ő a szebeni. Na de a másik még a fontosabb. Magyar János. Tehát Magyar János. Tehát addig pattogunk, amíg minden múltbéli érték, a déli harangszótól kezdve a jó ég tudja menni, ki fog pattogni belőlünk. Más népek örömmel veszik ezeket a lepattogzásokat. Miért? Mert belőlünk valami kipattog, ők történelmet építenek rá. Hát egy nép azért nem lehet ennyire kelje. Vigyétek Balasi Bálintot, Petőfi Sándort, Kőrösi Csoma Sándort, vigyétek a Bólyaiakat, hát Liszt Ferencet most éppen visszahozták. Hát azért nem érdemes mindig kiárusítani azt, amit képviselni kell. Tehát képviseljük, de ne kiárusítsuk. Tehát visszatérve a kérdéshez, a Szent Koronának a formája miért ilyen? És
és kortárs beszámolót fogok nagyon gyorsan idézni, ráadásul ez egy bizánci császárlány. Magyar nyelven is olvasható a beszámolója, ez 1945 előtt megjelent, utána nem tudok róla, hogy reprint kiadást megért volna, bár megjelenne, mert akkor megint felelevenedne egy nagyon lényeges vonatkozása a Szent Korona alakjának, formájának. Bizánci császárlány a következőket írja. Kétféle koronatípus létezik, 2. És ne felejtsük el, Árpád korban vagyunk. És a következőket mondja. Az egyik koronatípus a nyitott korona. A másik koronatípus a zárt korona. Na, amíg az ember gyerek, vagy fiatal felnőtt, vagy felnőtt fiatal, vagy egyáltalán úgy nézi a világot, hogy a nyitottság nagy érdem, na de gondoljuk végig, a betegségre is nyitni lehet egészségesnek tűnő ajtókat, meg a butaságra is nyitottnak lehet. Tehát a nyitottság az nem érdem. Amikor kell nyitok, amikor kell csukok. Tehát ez egy kettős. Tehát az, hogy állandóan nyitva vagyunk mindennek, mert az new akciós áron Tesco-ba, Brazíliából idehozott, és már az ottani állatok sem eszik meg, hát itt meg nagyon jó lesz azért. Hát a világkereskedelemnek élni kell valamiből. Semmi probléma. Na de visszatérve az alapvető kérdéskörhöz, meg voltam győződve, hogy a nyitott, az azt jelenti, hogy nyitott. Persze, hogy nyitott, de mifelé? Ha egy országnak nyitott a koronája, tehát még a német-római császári korona is nyitott, mert későbbi korban teszik rá ezt az áthidaló építményt, de nem zárja a másik irányból semmi. Tehát az ugyanolyan nyitott korona, mint a cseh korona, a francia korona, amikor létezett. Egyáltalán a koronák túlnyomó többsége, tehát van egy abroncs, és annak vannak kiemelkedő ágai. Miért nyitott? Nem fogjuk elhinni. Mert fölötte, tehát az ország fölött, amit a korona jelképez, testesít meg. Ezért középkori szövegekben, nem csak nálunk mindenhol, felváltva használják az ország és a korona megnevezést. És miért? Mert kettő, hogy úgy mondjam, hát nyilván egy átkötés értelmében szinonimája egymásnak. Na most nyitott akkor, ha fölötte van világi hatalom. Tehát egy ország, ha hűbéres ország, alávetetje egy másik országnak, szellemi, katonai, politikai értelemben, akkor csak nyitott koronája lehet. A másik koronatípus a zárt korona. Miért zárt? Most érdemes figyelni. Mert fölötte se világi, se egyházi hatalom nincsen. Na most a magyar Szent Korona milyen típusú korona? Zárt korona. Tehát ez mit jelent? És ez a kemény beszéd. Akár melyik korból eredeztetjük a magyar Szent Koronát, egy biztos, Szent István fejét ez a korona, a magyar Szent Korona érintette. Tehát nem más korona, ez a korona. Tehát Szent Istvánnal lehet indítani azoknak az uralkodóknak a sorát, akik akkor lesznek jogérvényes módon uralkodók, ha a Szent Koronával megkoronázták őket. Mivel Szent Istvánnak a titulusa nem az, hogy vezér vagy fejedelem, ami Koppánynak, a riválisának, ami, kit lehet még megemlíteni, Géza fejedelem, Géza apja Taksony, Taksony apja Zolta, Zolta apja Árpád, Árpád apja Álmos, Álmos apja Előd vagy Ügyek, kétféle variáció létezik, most Ügyek apja pedig Ed, Ednek az apja Csaba, Csaba apja Attila. Tehát ez milyen nemzetség? Ez nem Árpád-ház, ez Attila király nemzetsége. Magyar himnuszban van egy ilyen sor. Általad nyert szép hazát Bendegúznak vére. Gyors kérdés, ki volt Bendegúz? És Attila király apja Bendegúz. Attila címe. Ez volt Attila Isten kegyelméből Bendegúz fia Nagy Nimród unokája.
Tehát, hogy érthető legyen, nem Árpáddal kezdődik a magyar történelem, minimum, ha Attiláig nem tudunk visszatekinteni, és minden irányból ezt akarják előidézni, minden nép így jelentkezik, hogy ők előbb voltak itt. Világos? Hát ezért erőltetik ezt. Hát szinte nevetséges módon erőltetik. És az ember csak annyit mond, hogy gyerekek, akkor ne énekeljétek a himnuszt. Mert tudjátok, az a helyzet, hogy ez egy népnek a himnusza, a mi népünk himnusza. És mi így tartjuk. És képzeljük el azt az identitászavaros történelemtanárt adott esetben, aki megbuktatja azt a diákot, aki Árpádot visszavezeti genetikus úton Attilára, majd elkezdi énekelni a himnuszt. Ezt nevezik betegségnek. Észre sem vesszük, de óriási nagy a probléma. Általad nyert szép hazád, bendegúznak vére. Nincs alkú. Tényleg nincs alkú. Tehát itt nem lehet kérdésekből, hogy úgy mondjam, ilyen hipotézis, ez is egy vélekedés, az is egy vélekedés. Nem vélekedés az, hogy minden magyar krónika Attillát magyar királynak tekinti. Könyörgöm, ezek magyar krónikák. Tehát ez mit jelent? Ahogy a magyar tartja a múltját, és a magyarnak egy erényét még az ellenségei is elismerték. Mint nép, mint nemzet a magyar általában nem hazudni szokott, hanem igazat mondani. Ezt gondolom tudjuk. Tehát még a második világháborúban is egy magyar hadifoglyról lehetett tudni, hogy lovagias, becsületes, az utolsó szelet kenyerét még az ellenségének is odaadja. Ez azért nem jellemző ám bizonyos típusú népekre. Tehát visszatérve a magyar korona zárt korona, és már ez a tény figyelmeztet arra, hogy akik ilyen koronával koronáznak meg, az nem lehet alatvalója se fűnek, se fának, se politikai csoportnak, se titkosszolgálatnak, se titkostársaságnak, se ilyen országnak, se olyan országnak, mert fölötte már csak, és így szól a bizánci császárlány beszámolója, fölötte közvetlenül a Teremtő van. Na most kérdés, mi nem látunk most majd ilyen képet. Itt a keresztpántok találkozásánál látható négyzetes aranylemez, amely kellős közepéből a kereszt kiemelkedik. Ott kit láthatunk? Ott eredetileg a Teremtő Istent fiú képében ábrázoló zománckép van, olyan módon, hogy itt fent a fejmagasságban, jobb oldalon a világosságnak, a nappalnak, a napnak a képjele van, itt bal oldalon pedig a sötétségnek, az éjszakának és a holdnak a képjele van. Magyarul milyen környezetben mutatja a magyar Szent Korona képi világa a Teremtőt? Hát ma úgy mondanánk, hogy ez a világegyetemnek a nagyságrendje, és mivel a hagyományok szerint a Teremtő köldökéből nincs félreértés, árad ki a világ, az egész világ, hát itt a Teremtő köldökét eredetileg egy felperemezett lyukkal jelzik, amibe a kereszt bele van állítva. Tehát eleve úgy készítették el ezt a zománc képet, hogy a Teremtő köldökét hangsúlyosan jelezték. Na most gondolom érzékeljük, ez már világkép, ez már vallás. De nem is annyira új vallás, mint ősvallás. Ez egy nagyon ősi képzetkör. Lakatos Demeter Csángó költő, ő már nem él. Egyik versében a következőt írja. A világ köldöke. Hol van az embernek, tehát ember esetében, hol van az a hely, ahol a föld köldöke van. És gyönyörű, hát költő volt egyébként, de inkább a népköltészet nyomvonalán lehet őt számon tartani. Azt mondja, a föld köldöke mindenkinek ott van, ahol született. Na most ezt nevezzük anyaföldnek. Anyaföldnek. A föld itt van lent, a Teremtő ott van fönt. Hát mindenhol ott van. De amikor magyar királyt koronáznak,
akkor tulajdonképpen valamit lehet tudni. A teremtőt ábrázoló zománckép, tehát amikor a korona, a király